Na sziasztok! Ma megnézzük a Trial of Watches Faction 12-es pályát. Mi kell hozzá, mi nem kell hozzá, kit hol rakjatok, hogy rakjatok. Tehát, hát szerintem ez az egyik legnehezebb faction volt nekem, mivel nem volt elég a healem. Megkaptam laját, és csak úgy tudtam átvinni, tehát ide kell lesz majd egy elég combos heal. Másodjára nagyon szükséges 2 darab tank, elég erős tank. Nálam ez Eveline, meg az oroszlán csávók, a Regulus. Tehát ők ketten is nagyon-nagyon nagy szükségünk van rájuk. Plusz kellenek sebzők. Az egyik legjobb sebző szerintem ide az Eona, aki nagyon-nagyon sokat tud segíteni. Aztán Idril, meg Alaura, meg szerintem Brienne is, vagy Brienne, igen Brienne, de mindegy. Tehát én ők velük tudtam megcsinálni, mutatom is, hogy hogyan. Elég necces volt az eleje, nehezen tudtam átvinni, de annyi a lényeg, hogy Eveline-t ide rakjátok, fölülre, ne alulra, fölülre, mert majd fölül több sebzést fognak kapni a tankok, és Regulus nálam nem nagyon bírja, pedig fel van öltöztetve rendesen, majd megmutatom őt is. Igen, ide jöhet Regulus. Regulus után ki kell rakni a healt. Vagy alulra kellett volna? Nem is emlékszek pontosan, nem baj, mindjárt kiderül. Igen, Laja jön ide, lefele nézem, hogy tudjon healelni. Utána Eonát fogjuk kirakni ide melléjük a placra. Addig be is gyorsítom. Igen, itt van. Ő is lefele nézzen. Itt Lajával jó lenne elultizni, hogy gyorsan feltöltsük Eonának az ultiát. Nem is sikerült is, és egyből el is ultizunk, hogy le is üssük ezeket a kicsiket. Itt személy szerint Brienne-t rakom ki, vagy Brienne-t rakom ki, na mindegy. Először, aztán Idrilt, hogy lefele nézzen. Aztán Alaurát fogom ide rakni, hogy felfele nézzen, mivel láthatatlan, így nem fogják sebezni. Hogy felfele néz. Itt majd Idrillel el kell lesz ultizni, hogy ezt az egy repülőst le tudjuk majd ütni. Hát ez szerintem majdnem be fog menni, be is gyorsítom addig. És akkor egy Idrill ulti. Poff, ez meg is van. Itt már Eonával jó lett volna ultizni. De szerintem érkezünk simán, igen. Az a lényeg, hogy ezt a nagy csoportot, amit beérkezik egyszerre, hogy Eona le tudja ütni. Mert ha nem érkezik, akkor hát itt volt a baj, mert nem volt heal és nem bírtam kihílelni a sok sebzést. Itt mindjárt a felsőknél 2 ilyen csapat fog kijönni. A második csapatnál fogunk elultizni majd Brienne-val. Addig elultizhatunk Lajával, hogy feltöltsük a Rage Regent Eonánál. És amikor elindulnak, akkor meg elultizunk. Így mehet is az ulti. Puff, puff, puff. És így már csak 2 marad. Ki lehetne még valakit rakni, csak nem is tudom, hogy kit vagy hogy. Mert többieket sebezni fogják. Ha ide rakom, akkor ezek a mágusok sebezni fognak. De ha minden jó, akkor Idril le fogja szedni őket.
És akkor Eona ulti, mindjárt ahogy beérkeznek, mehet az ulti. Idrillel még várunk egy kicsit. Csak egy nagyon picit, ahogy befordulnak ezek a repülősök, úgy el is lehet ultizni vele. Még azt mondanám, hogy esetleg ide valahova hátra egy tankot lerakhattuk, hogyha netán nincs elég sebzése Eonának, hogy fel tudja fogni őket. De egyelőre nálam nincsen szükség rá. Úgy Eona segítségével le tudtuk verni a repülősöket, és így, hát körülbelül így ennyi is lett az egész faction rész. Mindjárt megmutatom, hogy körülbelül hogy vannak felöltöztetve. De mondom, hogyha nincsen jó healeretek, akkor ez itt nagyon nehéz lesz. Mert Eonát is sebzik a mágusok, meg a tankokat is, és elég őket kihílelni. Hát mutatom. Ezek ugye vadcsászak voltak. Hát, Lyanna nálam 16k attack, ugye már attackból heal-el. Próbáltam minél több attack speedet rárakni, azaz 400 fölött. A Rage Dragon meg 66. De általában más buildben van, sárkányra vagy valamiben, valahova, ott inkább a Rage Dragonre kell rágyúrni. Alaura nem egy hú de toppos setben van, 10.000 attack, crit rate, crit damage a helyén van, attackhoz még lehetne kicsit adni, vagy esetleg másik szettet lehet használni rá, ami az Infernál, ami a legjobban illene oda. Regulus, hát Regulusra szerintem az összes tankra a Guardian set a legjobb eddig. 100k HP. Hát körülbelül ennyi, a többi annyira nem fontos. Még esetleg a Deffet fel lehetne nyomni, de szerintem nem számít. Eona. Hát Eonán ez a fajta set van, de a Soulbone set is nagyon jó neki. A statjai meg ma, hát 12.500 attack, nagyon magas attack speed, hogy gyorsan le tudja, mármint hogy gyorsan tudjon sebezni, minél többet. Crit rate ugye 100, ami alap, kicsit túlcsúszott, de nem baj. Crit rate, hát vagy a crit damage, az arra még mehetett volna egy kevés, de semmi baj, így is elég volt. Viszont itt meg nagyon kell az arti. Vagy a Tear of Twilight, vagy a Skull is jó lenne rá, csak akkor ugye a healernek kicsit több dolga lesz. Mi mehetne még rá? Hát szerintem még akár még az a Tidaring is jó lenne, mert ugye tud lassítani is így. Na mindegy, nézzük tovább. Idril, hát Idril nálam az GR3-ra van beállítva, Infernal setben van, mellette van 12.000 attack, majdnem 100% crit rate, meg a crit damage 300 fölött lenne az ideális, de semmi baj. Nekem pont elég GR3-ra, úgyhogy én így hagyom. Na, Brienne. Brienne-nél nem muszáj nagyon nagy attackot adni neki inkább több crit damage kell. Mert amikor elultizik, akkor bontakozik kisebzésileg. Tehát neki minél több crit damage-et kell adni. Nem muszáj a high attack, elég neki ott az a 9-10 ezer, csak 300 felett legyen a crit damage, és akkor szépeket fog ütni. Kit használtunk még? Eveline. Hát itt is 100k attack, 100k attack, 100k HP. A többi az annyira nem fontos rajta. Meg ugye a Guardian set, ami szerintem az egyik legfontosabb. Kihagytam valakit, nem hagytam ki senkit, ugye? Hát körülbelül ennyi. Én ezzel tudtam lehozni. Maximum még Eonát helyettesítheti ez a Soleil. Ő is eléggé erős, mert azt hiszem ultival? Aha, ultival tud akár 5 enemit is támadni. Itt pattogni fog elvileg a skillje, és egész 130%-os sebzés ki tud adni. Úgyhogy körülbelül ennyi. Healnek meg hát Lightlock szerintem nem lenne elég, vagy pedig fel kell húzni 60-ra, ami eléggé pazarlás, vagy
Már is mutatom. Vagy akár hogyha ő kiesett nektek, akkor vele tudtok még kezdeni valamit, de ilyen komolyabb healer nélkül igencsak necces a 12-es stage. Tehát körülbelül ennyi. Hát holnap meg jövök a következő factionnál. Ami a Nightmare lesz. Na, köszi a figyelmet, remélem tudtam segíteni. Sziasztok!